Az elmúlt két szezonban abszolút kulcsembere volt a nyíregyházi csapatnak Busz Iván. Az irányító az alapszakaszban 24 mérkőzésen 15 pontos átlagot ért el, közel 7-es gólpassz átlaga pedig a harmadik legjobb volt az egész mezőnyben. A rájátszás első 4 meccsén még pályán volt a HEP kupában és az egyetemi bajnokságban egyaránt az üstérmet szerző játékos, aztán a nagykörösen elszenvedett sérüléssel véget ért számára a szezon. A 24 esztendős kosarasban maradt hiányérzet a csapat szereplésével kapcsolatban, de saját teljesítményét is igyekszik kritikusan értékelni a Kékcápák 7-es számú játékosa. Nehéz összehasonlítani a tavalyit meg az ideit. Maradéktalanul nem vagyok elégedett magammal, de nem is mondanám, hogy rossz szezonom volt, mindig van miben fejlődni. Nekem pláne irányító poszton, ahol azt mondják, hogy az idővel érik a legjobban. Tehát nyilván rutinszerzés az még mindig szükséges, bizonyos kulcshelyzetekben milyen szituációt választunk ki, és úgy a csapatnak úgy ámlok a szervezése. Az elmúlt szezon volt az első olyan a másodosztályban, amikor nem keleti és nyugati részre osztották a mezőnyt, hanem az erősebb piros, illetve gyengébb zöld csoport alkotta az NB1B-t. Abszolút jó ötletnek tartom. Szerintem egy nagyon erős, kompetitív bajnokság lett. Ha már csak azt is megnézzük, vagy már a következő szezonra tekintünk, hogy nem egy helyen olyan, nem meghatározott azért rotációban szereplő A csoportos játékosok fognak most B csoportos csapatokhoz igazolni. Azért azt igazolja, hogy ez tényleg mind színvonalban, mind játékerőben ez egy erős bajnokság. Remélem így lesz jövőre is, de egyébként minden jel erre utal, és szeretném minden erről végezni. Busz Iván elmondta, hogy sérülése után már elkezdte a mozgást, és lassan a kosárlabdát is kézbe veszi. A következő szezon első edzésén már teljesen fit állapotban akar megjelenni a nyíregyházi kosaras.